Ahogy! Üdvözöllek a Sevatos Krokinol csatornán. A Krokinol tippet kezdőknek videósorozatom mostani 4. epizódjában. Az előző epizódban látottakhoz képest, ahol azt javasoltam, hogy próbáljatok mindenhonnan 20-as pöckölni. Ez egy, nem mondom, hogy ezzel ellentétes, de ez egy más irányt képvisel, ez a jó tanács. Próbáljátok meg mindig leütni az ellenfél korongját. És persze az a legjobb, hogyha arról te is egy 20-as tudsz lőni, de az is nagyon jó és elégséges tud lenni, hogyha a te korongod fent marad. Kezdőknek, amikor még a 20-as lövés korongról, az ellenfél korongjáról bepattintva hozzáérve kiütő azt nehezebben megy, vagy még nem vagy olyan gyakorlott, akkor az a legalapvetőbb és legegyszerűbb módja, hogy az ellenféltől elvegyünk pontot, hogy leütjük teljesen a korongját. Természetesen az, hogy hol helyezkedik az ellenfél korongja, abban meghatározó, hogy mennyire könnyű vagy esetleg nehéz leütni. A tetérfeleden van hozzá közel egy korong, azt nagyon könnyű kiütni, ugye nincsen az útban egyáltalán ütköző, közel van hozzád. Abban az esetben, ha már a középső zónában van, ott is vannak könnyebb helyek, amik mondjuk távolabb vannak tőled, de kevésbé tud majd a koccanás után elakadni a korong. Vannak a nehezebbek, amikor közel van, és egy pöcök blokkolja, egy ütköző blokkolja a korongot, hogy ki tud ütni. Ezekre is meg lehet találni a megfelelő megoldást. Előfordulhatnak persze olyan szituációk, már mélyebb taktikai játék esetén, amikor nem feltétlenül akarod leütni az ellenfél korongját, de alapesetben egy normál játékot feltételezve, hogyha valamelyik fél 20-as előnybe került, és onnantól kezdve csak leütik egymás korongját, az, aki vezet, az meg fogja nyerni azt a kört, ha csak korong leütések következnek be. A lényeg, hogy minden szituációban igyekezz, vagy próbáld ki, hogy abból hogyan tudod kiütni az ellenfél korongját. Köszi szépen a figyelmet, sziasztok!